1, 2, 1, 2, 3, 4. Gyere, kizikém! Gyere! Itt legeljed a szomszédnál a füvet, nem állam! Gyere! Jó van! Jó van, kizike! Gyere! Egyél csak! Mi az? Miért vagy ilyen nyugtalan? Mi az? Ó, hogy szakadna rád a vég, hát megáll a szívem! Mit ilmozol te itt nekem az 1.6-os benzines VFC-s sperrifis larával? Hát ezt nem hiszem el, te! Ebben a sufni tuningolt, zöldséges mercivel! Jaj, hogy szakadna a nyakadba egy mázsak gané, jaj már! Nem hiszem el. Jó van, gizikém, gyere, megyünk! Jó van. Ó, uram, csak ezt a retkes falut, hogy javítanád már végre meg! Csókolom, tanárnő, csak nem egy kis lájtos gyónásom volt! Csókolom, vazul néni, csak nem a falu gyűlésre tetszik bemelegíteni, mert kora reggel így káromkodik. Az úr mindent lát. Oda is megyek bizony. A polgármester állítólag valami nagy bejelentést tervez. Biztosan a köztemető kibővítésére lesz. Ott a helyem. Jaj, vazul néni, hát ne tessék már aggódni. Túléljön az egész falut a nagy örömünkre. Túl bizony. Tudja, jányom, mi az én titkom? A savlekötő. Nagyon pacek, nagyon jó. Na de megyek. Kezdődik az Eszmeralda. Most gyerül ki, hogy hozzá Armandója a kölök. Viszlát! Csókolom, Bazul néni! Egy. Halljátok, amit mondok? Kérnék egy nagy igent. Igen! Köszöntöm Önöket ezen a szép napon. Ma községünk vezetőjének van egy nagy bejelenteni valója, de először is köszöntsük egy nagy tapssal a polgármester. Úgy gondoltuk, hogy a falunak szüksége van egy... Egy új focipályára! Nem új focipályára. Akkor mire? Vízvezetékre? Nem új vízvezetékre. Új járdára? Nem új járdára, valami sokkal jobbra. Megkérném Önöket, hogy ne bomlasszák a rendezvényt a hülye ötleteikkel. Nem hülyeségek ezek! A járdát már tavaly megígérte. Igen, úgy nem van, igen. És idén is meg fogja ígérni, a mi polgármesterünkre lehet számítani. Új járda! Felesleges fényűzés! A rossz járdának előnye van. Jövünk, megyünk. Néha összekapaszkodunk, barátságok születnek. A rossz járda közösséget kovácsol. Új vízvezeték. Most komolyan? Itt úgy hiszem, hogy mindenkinek kútja van. A mi falunk vizének nincs párja. Ha persze, mert belefolyik a szennyvíz. Ezt... eddig soha senkinek nem sikerült bebizonyítania, és igazából ebben az évben se fogjuk beengedni az ellenőröket. Ígérem, hogy amíg én leszek itt a polgármester, addig az életszínvonaluk szárnyalni fog. És most eljött a várva várt pillanat. Mégis van ingyen sör. Leleplezem az Európai Unió legújabb pályázatának eredményét.
Gulyás fesztivál lesz dél 3 órakor! Most megmutattuk annak a szomszéd nyomorékfalunak, hogy mi sokkal jobb gulyás fesztivált fogunk csinálni, mint ő. Hallottad? A Pista? A Raga Gyula? As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone. Ó, Istenem! Szörnyű! Timikém, szervusztok! Most jövök a falugyűlésre. Szia, Bettike! Valami baj van? Van egy kis baj Timikével. Megengedett, hogy felhívjam a mentőt? A kórházat? Jaj, Bettikém, nézd! Izületes a lábam, be van ödémásodva, nincs is bokám! A cukrom 22, a vérnyomása meg 180, rosszul látok! Rettenetes, rettenetes. Kicsöng, kicsöng, kicsöng. Kórház? De a Békés Csabai kórház? Nem, kórház? Békés Csaba mentő. Haló? A Békés Csabai kórház? Békés Csaba mentő. Haló? Onnan jönne a mentő? Úristen, Békés Csabáról jön a mentő. Letették. Jajaj. Hívjam őket újból? A falugyűlésen azt mondták, hogy gulyás fesztivál lesz dén. A jó Isten meg engem attól. De hát olyan régen volt már. Mikor is volt, Bettike? Talán 88-ban. Jó lesz az egy kis szórakozás. Beni, Pali, Máté! Rolika, várjál már egy kicsit, nem látod, hogy dolgozunk? Itt kemény munka van, mi vigyázunk Sanyira. Lesz itt valamilyen mulatás délután. Erre inni kell. Nesze, Sanyi. Sanyi! Sanyikám! Nem értem, úgy fölmentek a húsárak. Infláció van. De kit érdekel ez, hogy infláció van? Hogy lesz így gulyás fesztivál? Nekem erre nincs elég pénzem. Majd csak zöldség lesz benne, úgyis divatos most ez a vega életmód. Baromság az egész. Bocsánat, ezt most fel kell vennem. Halló? Igen. Sajnálom. Szegény Marika néni, meghalt Sanyi. Szegény Sanyi. Nem tudom, mit fog kezdeni egy ekkora állattetemmel, ha disznó lenne, akár meg is ehetné. Azért a többieknek is maradjon. Bezzeg a szomszéd falu polgármestere még csomagolt is nekünk a gulyásból. Hát ne a tetejét tessék kavargatni, az alját, a jó sűrűjét, ami csak belefér. Igen, ezek semmi másra nem kíváncsiak, csak zavárja. Hát mi másra lennének kíváncsiak? Laci bácsi kórusára? Csukjuk be a szemünket, úgy falatozzunk. Furcsa íze van ennek a húsnak. Kisfiúkoromban ettem utoljára ilyet. A háborúban nem volt hús, csak ha megdöglött valami a faluban. Te a Sanyikát etetted meg velünk? Látják, mennyivel jobb vagyok, mint a szomszédfalu polgármestere? Akár hazudhatnék is. Lovat ettem? Fúj! Ha most jobb lenne, ha a kukacok ennék. Mi folyik itt, dén emberek? Odafigyeljetek már! Köszönöm!
A deák téli padara, megitták a köcsömet, a száraz fején köcsömet, az üres pohárok marad, a deák téli padara. Tegnap este úgy alakult, nem emlékszem semmi. Arra, hogy nem voltam józas, megálltam egy cetire. Az is kezdett elgagultam, néhány percig fetrengve. Biciklim, a piros-fehér biciklim, a kereke még ott marad. A deák téri pad alatt megitták a fröccsömet, a száraz-fehér fröccsömet, a szörnyös fröccsömet. A deák téri pad alatt! Püspök úr! Püspök úr! Nem! Bocsásson meg! Nem! Örülök, hogy ilyen jól érzi magát. Úgy gondolom, nem helyezem át máshová. Itt kell maradnia. Ebben a faluban. Itt! Micsoda! Nézd már meg, hogy mit csináltál! Hányszor mondtam, hogy javuljál meg, mert különben elvisz az ördög. Javulnék én. Csak falu helyen nem megy ez olyan könnyen. Anyám megmondta, hogy ez lesz! Bárcsak inkább a Hufnagel Pistihez mentem volna. Feleségül.